Sziasztok! A mai nap a Motoman NX100 vezérlésű hegesztő robot működését ismerhetitek meg. A hegesztő robotok általában két jól elkülönülő egységből épülnek fel. Az egyik a robotkar, amely a rászerelt megfogó eszköz segítségével a munkafolyamatot végzi, jelen esetben a heggesztést. A másik a vezérlő egység, amely a robotkar mozgását teszi lehetővé. A videóban láthatjátok a robotkar humanoid típusát, amely azt jelenti, hogy az emberi kéz összetettségéhez hasonlít. Ez a típus az ipari robotok egyik legelterjedtebb fajtája, hiszen legtöbbször a robotokat az emberek által végzett munkafolyamatok kiváltására használják, így a robotoknak képesnek kell lenniük az emberi kéz által végzett bonyolult mozgások véghezvitelére, ami legegyszerűbben hasonló felépítéssel sikerülhet. A humanoid robotok 5 vagy 6 szabadságfokúak, amit 5 vagy 6 egy szabadságfokú csukló egymásra építésével érnek el. A 6 szabadságfok azt jelenti, hogy a robot munkaterének pontjait képes elérni, és ezekben a pontokban a kar végén lévő megfogó bármilyen orientációban képes állni. Ahogy említettem, egy szabadságfokú csuklók szabadságfoka a szögelfordulás, tehát mindegyik csukló a saját síkjában képes elfordulni, mivel a csuklók síkjai egymással szöget zárnak be, ezért a robotkar végén lévő megfogó már 6 szabadságfokban képes megmozdulni. Az egyes csuklók alapvetően 3 további részegységre bonthatók, van egy motor, egy áthajtás és egy csapágyazás. A mai ipari robotok legnagyobb része 3 fázisú AC szervomotorokat használ, a jelenlegi ipari hegesztő robot is ilyen technológiát alkalmaz. A hajtómű méretének és tömegének csökkentése nagyon fontos egy robot működése szempontjából, így a különböző robotgyártók különböző speciális hajtómű típusokat használnak, amelyek mindegyikének fő jellemzője a nagy áttétel. Ilyen esetben az ipari hegesztő robotunk egy feliratot heggeszt egy vaslemezre, aminek programozását a következő videónaplóban ismerhetitek meg. Köszönöm szépen a figyelmet, viszontlátásra!